So I greet you in the name of the Lord Jesus. Az Úr Jézus nevében köszöntelek titeket. We come from different countries, but we are one body of Christ. Különböző országokból vagyunk most itt, de az Úr Jézusban egyek vagyunk. My name is Naomi. Engem Naominak hívnak. I come from South Sudan. Dél-Szudánból jöttem. I live now in France. Jelenleg Franciaországban élek. And I am a single mom. I am a single mom. Oh, okay. Yeah. Tehát egyedülálló édesanyja vagyok. My daughter is called Caroline, and she's 14 years old. A lányomat Caroline-nak hívják, és ő 14 éves. I was born in a Roman Catholic family. Római katolikus családban nőttem fel. We were 12, and I was the last one. I'm the last one. 12-en voltunk testvérek, és én voltam a legfiatalabb. So Sudan was one country, but now it's separated, and it is two countries: South Sudan and North Sudan. Korábban Szudán egy ország volt, de két részre szakadt. Van egy északi és egy déli része most már. There was a civil war that takes more than 30 years. Volt egy polgárháború ott, ami 30, you said? 30. Ami több mint 30 évig tartott. So I was born during this civil war. Én ekkor születtem meg a háború alatt. In 1985. 1985-ben. When I became 6 years old, amikor 6 éves lettem, my father was imprisoned. Az édesapám börtönbe került. Because he was working as a politician. Mert politikusként dolgozott. But also my father believed in Christ. De az édesapám Krisztusban is hitt. And as a politician, he knew the plan of the government. Mivel politikus volt, ezért ismerte a kormánynak a tervét. Because the country was like the north part is Muslim, and then the south part are Christians. Ugyanis az országnak az északi része muzulmán, és a déli része keresztény. And the government was Muslim, so his plan was to make the whole country an Islamic country. A kormány muzulmán volt, és az volt az ő tervük, hogy az egész ország váljon azzá. Most of the resources were coming from South Sudan. A legtöbb különböző forrás a déli ország részből származott. Like petrol, but the government was building only the north part of Sudan. Például a benzin, viszont a kormány csak az északi részre fókuszált, azt akarták erősíteni vagy építeni. So there is no good education to the southerners. Akik délen laktak, azok nem részesülhettek például jó oktatásban. So those people who are from the southern part that knew about the government's plan. A déliek is tudtak a kormánynak a tervéről. The government tried to eliminate them. Megpróbálták őket elhallgattatni. The government separate the schools, the girls from the boys. Külön választották az iskolákat, külön fiúknak, külön lányoknak. So at that time there is war going almost everywhere in South Sudan. Tehát háború folyt majdnem mindenhol, egész you said South Sudan. Dél-Szudánban. And the government formed people from South Sudan. Those who are not educated, the government formed them, trained them. Tehát a déli országrészben azokat, akik nem részesültek oktatásban, azokat az északiak képzésben részesítették. It's almost like they are forced to go and train to kill others. Azért, hogy kiképezzenek másokat arra, hogy megöljék őket. The young men, they trained them to kill, and they forced them to test the blood. A fiatal férfiakat arra képezték ki, hogy megtanuljanak ölni, és hogy do you mean literally taste blood? Yeah, they test the blood of the
person that they killed. Aha. Tehát, hogy megtanulják ízlelni, megkóstolni annak a vérét, akit megöltek. That was because when they taste the blood, they became crazy. They became weird, bad. Ugye, amikor vért ittak, akkor megőrültek utána. And so they do more bad things. És még több rossz dolgot követtek el. They raped their sisters, their mothers. Családon belül erőszakot követtek el a lánytestvéreiken, az édesanyjukon. They take the heart of the people that they killed and they wear it around. They wear around. They wear it as a medal. Okay. I see. Tehát akiket megöltek, azoknak a szívét kivették a testükből, és medálként hordozták magukon. They take part of dry bodies and they eat. Megették dry bodies? Yes. A megszáradt testrészeket. So we were living in fear. Félelemben éltünk. My brothers and sisters, they left the country, they left the town where we were born and they went to a bigger city. A testvéreim, ők elmentek onnan, ahol mi születtünk, egy nagyobb városba költöztek. My father was a very hard working man. Az édesapám nagyon sokat dolgozott. So we had a very big farm we had 30 people living there working. Nagy farmunk volt, ahol 30-an éltek és dolgoztak. But the government took everything from us. A kormány elvett tőlünk mindent. So as a child at that time, age of 6 to 7, I remember we stayed sometimes 1 week with no food. Amikor 6-7 éves voltam, emlékszem, hogy voltak olyan időszakok, amikor akár egy héten keresztül is úgy éltünk, hogy nem volt ennivalónk. And because my parents, they trained me to pray. Mivel a szüleim megtanítottak imádkozni, I used to pray and I would say, God, why I'm just a child, what have I done? Amikor imádkoztam, akkor azt mondtam Istennek, hogy mégis mit követtem el? Why did you put me in this country that I have to suffer and cry from hunger? Miért tettél engem ebbe az országba? Miért helyeztél el itt, hogy szenvedjek és hogy éhezzem? But I wasn't hearing God's voice. De meghallottam Istennek a hangját. And until my father was transferred to another town. Egészen addig, ameddig az apukámat egy másik városba vitték el. I remember before his transferation, we went to visit him in the prison, and I did not recognize him. You didn't recognize him? Yes. Tehát mielőtt elvitték a másik városba, ugye ő ott volt a börtönben, és amikor meglátogattuk, nem ismertük fel. Because they beat him and he was paralyzed, his form changed. Teljesen megváltozott az alakja, nem tudott mozogni. They beat him, they hurt him. Oh, yeah. Okay. Tehát annyira sok kínom ment keresztül. And so there is war almost all the time. We live in the war and in a lot of suffering, hunger. Nagyon sok szenvedésen mentünk keresztül, éhezésen, háborún. So poverty were just everywhere. The government was buying the Christians with food to become Muslim. Okay. Tehát ebben az időszakban ugye a kormány kötelezte a keresztényeket arra, hogy váljanak muszlimmá. Sometimes they will give them clothes and change their religion. Volt olyan, hogy cserébe ruhát ajánlottak fel nekik. Adtak nekik ruhát, hogy változtassák meg a vallásukat. Or they will give them a higher position and give them another wife and let them live their own family, children and yeah. Az is előfordult, hogy magasabb beosztást adtak nekik, új feleséget, és arra kényszerítették őket így, hogy otthagyják a korábbi családjukat. The girls were forced to wear veils to cover their gyerekeket, vagyis a lányokat arra kényszerítették, hogy
ugye ezt a muszlim öltözetet viseljék. I stopped on the street twice, and once I was beaten by the police because they told me why weren't I not veiled. 2 alkalommal is megállítottak emiatt, mert én nem viseltem ugye ezt a leplet vagy csatort. 1 alkalommal a rendőrök megvertek emiatt. So at age of almost 14 évesen, on Friday I was at this school. Pénteken az iskolában voltam. Then they were attacked in the town. Attack from the enemy, war. There was an attack in the town? Yeah. Okay, tehát volt egy támadás a városban. And the attack was really heavy. We had to run away. Annyira nagy volt ez a támadás, hogy nekünk el kellett futnunk. I ran with the people that I didn't knew. Olyan emberekkel futottam, akiket nem ismertem. For 10 days we found ourselves in another town that is in Darfur. 10 nap múlva egy másik városban találtuk magunkat. I was alone and I lost hope. I did not eat for very long. I did not drink for very long. Egyedül voltam, hosszú időn keresztül nem ettem, nem ittam semmit. I had no hope because I didn't know where I am going and until when I will be leaving. Nem volt reményem, mert nem tudtam, hogy hova tartok, hogy mi lesz velem. Then one man came and he realized I was alone, so he came to me and asked me. És oda jött hozzám valaki, ugye felismerte azt, hogy egyedül vagyok. He said to me if I was alone or if I have brothers or sisters somewhere. Megkérdezte, hogy egyedül vagyok, vagy vannak valahol testvéreim? And I told him yes, I have my brothers and sisters in Khartoum. És elmondtam, hogy melyik városban vannak az én testvéreim. Khartoum was the capital city of Sudan that time. Khartoum, tehát ez volt az a város, ami a fővárosa volt akkor Szudánnak. So he said he will take me with him, and I accepted because that man was he is African, but he was not from South Sudan. Azt mondta, hogy akkor gyere velem, és ezt elfogadtam, mert ugye ő egy afrikai ember volt, de nem not from South Sudan. Yeah, he wasn't from Sudan. Nem szudáni volt. So I accepted because he is not from there. I thought he will be a good person. Mivel nem szudáni volt, ezért azt gondoltam, hogy biztos jó ember lesz, vagy jó ember lehet. But then he took me and he abused me sexually. De aztán elvitt és erőszakot követett el rajtam. He took me to Khartoum and he took me to the court. Elvitt Khartoumba, a fővárosba, és bíróság elé állított. They forced me to change my religion from Christianity to Islam. Ott arra kényszerítettek, hogy megváltoztassam a vallásomat, tehát legyek én is muzulmánná vagy muszlimmá. They gave me another name. Másik nevet kaptam. And then this man, with the certificate that he got from the court, he used to move around. He used to take me to different mosques. A férfinak egy különleges bizonyítványa volt erre, különleges, vagy különböző mecsetekbe vitt el engem. Presenting the certificate that says I was a Christian, but now I became Muslim. És azon a bizonyítványon az volt rajta, ugye, hogy keresztény voltam, és most már nem vagyok az, muzulmán vagyok, és akkor ezt mutatta mindig, ahova elvitte. And in this way they were giving him money for that. És ezért ő pénzt kapott. The time I stayed with him, he locked me inside and he was abusing me all the time. Ameddig vele voltam, ő bezárt, és gyakran erőszakot követett el rajtam. Then he took me with him to Saudi Arabia. To Saudi, yes. Elvitt Szaúd-Arábiába. And then in Saudi Arabia they told me I have to pray and I must memorize the verses from Quran
Ott azt mondták nekem, hogy meg kell tanulnom imádkozni, és hogy meg kell tanulnom kívülről a Korán verseit. And I told them, no, I won't, because I'm a Christian, I'm not Muslim. És akkor mondtam, hogy nem, én ezt nem fogom tenni, mert én keresztény vagyok. Then they told me they're giving me 3 days. If I don't pray and read the Quran, they will stone me. És azt mondták, hogy adnak 3 napot, és hogyha ez idő alatt nem imádkozom, és nem tanulom a Koránt, akkor meg fognak kövezni. The 3rd day, I was very tired. I wasn't eating, I wasn't drinking. A 3. napra már nagyon elfáradtam, nem ettem, nem ittam. They came to me and they forced me to pray. És oda jöttek hozzám, és kényszerítettek, hogy imádkozzam. And I had to pray in front of them. És ott kellett előttük imádkoznom. But in my heart, I was saying, God, you know that I am Christian. És a szívemben azt mondtam, hogy Uram, te tudod azt, hogy én keresztény vagyok. And during all this time, I was always praying in my heart. Egész végig ezt mondtam a szívemben. He took me from Saudi Arabia to Yemen. Aztán ez a férfi elvitt Jemenbe, Szaúd-Arábiából. There I got pregnant. És ott terhes lettem. And I wasn't happy because I got pregnant from someone who doesn't love me and I don't love. És nem örültem ennek, mert hogy olyan férfitől lettem terhes, aki nem szeretett engem, meg én sem őt. In Yemen, he took me to work as a housemaid and he get the money. A housemaid. Tehát ilyen bejárónő vagy cseléd voltam Jemenben, és he took the money. He took the money. És a férfi kapta meg a pénzt ezért. And then also when he found out that I am pregnant, he tried to beat me to abort the child. Amikor a férfi megtudta, hogy gyermeket várok, akkor elkezdett ütlegelni azért, hogy elvetéljek. Because abortion was against the law in Yemen. Az abortusz az Jemenben törvényellenes. So he wanted to do it in a way that he can claim it came out naturally. Tehát azért tette, vagy úgy akarta tenni, hogy azt mondhassa utána, hogy ez magától történt meg. Then from there he took me to Syria. Azután elvitt onnan Szíriába. In Syria, there I gave birth to Caroline, my daughter. Ott született meg Caroline, a lányom. One thing that I forgot to say is when I got pregnant, I didn't like it, but then I prayed and God talked to me that I wouldn't be alone. I will be with this child. Amikor felismertem azt, hogy gyermeket várok, akkor ennek nem örültem. De Isten szólt hozzám, és azt mondta nekem, hogy velem lesz, és a gyermekkel. So from there, I started praying for the child that was. És onnantól kezdve elkezdtem imádkozni a gyermekemért. So the day I gave birth to my daughter is the day that man left me. Amikor megszületett a lányom, az volt ez a nap, amikor ez a férfi otthagyott. And for me is a day of deliverance. Számomra a szabadulás napja. Although I was used and I couldn't think for myself. Igaz, hogy ez a férfi használt, és nem tudtam mit tenni ellene. So I was helped by the Syrian family that were living with me. I was living with them. Egy Syrian family. Egy szír családdal éltem akkor, és ők segítettek nekem. Their sons were working with the foreigners, with Africans who would like to come to Europe. They helped them cross the border. Az ő fiaik azzal foglalatoskodtak, hogy azoknak az afrikaiaknak segítettek, akik Európába szerettek volna eljutni, tehát segítettek nekik eljutni. And because I learned different languages from other countries in Africa as well, so I could translate to some Africans in Arabic. Mivel ugye útközben én más nyelveket is megtanultam, ezért tudtam tolmácsolni az afrikaiaknak arabra. Because they wanted to come to Europe, and then after translation they asked me, and I told them my condition.
Ugye Európába akartak jönni, és amikor így megkérdeztek engem, akkor elmondtam, hogy velem mi a helyzet. There, they paid for me to come with them to Europe. És volt, aki fizetett azért, hogy én is el tudjak jönni Európába. My daughter was 6 months old when we walked from Syria to Turkey and then from Turkey to Greece. 6 hónapos volt a kislányom akkor, amikor Szíriából Törökországba gyalogoltunk, és onnan pedig Görögországba jöttünk. I didn't know what I was doing, but I was doing whatever the African people were doing. Nem tudtam, hogy mit csinálok, de azt tettem, amit a többi afrikai is. When I came to Greece, life was not easy either. Amikor Görögországba értem, ott sem volt könnyű az élet. Nobody was there to help me. Senki nem volt, aki segített volna. I tried to meet the Greek people to help me find a better job. Szerettem volna, hogyha segítséget találok a görögöknél, hogy találjak egy jobb munkát. But they didn't advise me any good job. They said me to go always work in a bar or work as a prostitute. De nem tudtak nekem jobb munkát adni. Mindig azt mondták, hogy menjél, dolgozz bárban, vagy dolgozz prostituáltként. And almost all of the foreigners, I knew them. That was the same job they were doing. És azok a külföldiek, akiket ott ismertem, ők is ugyanezeket a munkákat végezték. So many times I was forced to go and work in the bars. Tehát nagyon sokszor rákényszerültem arra, hogy bárokban dolgozzak. At night. Éjszaka. Leaving my child alone. Közben egyedül kellett hagynom a lányomat. I was very shy. Nagyon féltem. Because I wasn't speaking and I didn't knew what to do. Nem tudtam beszélni a nyelvet, nem tudtam, hogy mit csináljak. So I was paid 30 euros each night. Minden éjszaka 30 eurót kerestem. And I do this job each time I wanted to pay my rent and buy something for my child. Mindig erre a munkára kényszerültem, amikor ki kellett fizetnem a lakbért, vagy valamit be kellett szereznem a gyermekem számára. Although I used to pray, but I never heard God's voice until then. Habár imádkoztam, de sohasem hallottam, you didn't hear the voice of God. Yes. Istennek a hangját. So I felt like no need of me leaving. I said, it's better that we die. És már arra gondoltam, hogy nincs értelme tovább élni, jobb lenne meghalni. Because I said, if I die alone, Caroline will not know where she came from, and she will work as a prostitute again. Arra gondoltam, hogy ha egyedül halok meg, akkor lányom Caroline nem fogja tudni, hogy honnan jött, ő is prostituáltként fog majd dolgozni. So I was looking for a way that we both will disappear. Úgyhogy arra gondoltam, hogy úgy kellene meghalnunk, hogy mind a ketten eltűnjünk a földről. It is then when I heard God's voice in my dream. Álomban hallottam meg Istennek a hangját. Before hearing God's voice, I used to hear voices that frightens me. Mielőtt Isten hangját meghallottam, többször hallottam más hangokat is, amelyek megfélemlítettek, félelmet keltettek bennem. But then this voice was very nice, and the voice was like, you live for me, but not for yourself. I heard the voice that says, you live for me, but not for yourself. Okay. Tehát egy olyan nagyon kedves hangot hallottam, ami azt mondta, hogy if I understand, you live for me, not for yourself. Okay. Yes. Tehát, hogy te nem magadért élsz, hanem értem élsz. And I woke up and I wasn't scared. You wasn't scared. Yes. Okay. Tehát fölébredtem, és többé nem féltem. Then I pray, I said, God, if it is you speaking, where were you before, and why did you
led me up to now. Azt kérdeztem Istentől, hogyha valóban, amikor felébredtem, valóban te hangodat hallottam, akkor hol voltál korábban? Then I went to sleep again. Azután visszaaludtam. Then I heard a longer vision in a dream. És akkor volt egy hosszabb látomásom, egy hosszabb álmom. That when I saw Jesus saving me from a group of people who were trying to kill me, so he took me up with him. Azt láttam, hogy Jézus megpróbál megmenteni egy olyan embercsoportból, akik megpróbálnak engem megölni. Tehát fölvisz magával. Then he guided me somewhere and he told me, if you want everything, you can communicate to me by sending me a message. Azután elvitt egy helyre, és azt mondta, hogy ha valamit szeretnél, akkor beszélhetsz velem, küldhetsz nekem üzenetet. Then he said that this is not what I want for you. I want a good thing for you, but I want you to give me your heart. Akkor azt mondta, hogy nem ez az, amit neked szeretnék, hanem azt szeretném, hogy add nekem a szívemet. So when I woke up, this was a reality for me. Amikor felébredtem, akkor számomra ez valóság volt. I could remember everything. I could remember everything I saw. Mindenre emlékeztem, amit láttam. Then I prayed and I asked God to guide me. Imádkoztam, és azért, hogy Isten vezessen engem. Then it was like Jesus was teaching me each day, telling me how he needs my heart. It means I have to let everything and just follow him. Aztán Jézus elkezdett engem tanítani, mintha azt mondta volna, hogy hagyjak mindent magam után, csak kövessem őt. And then the thought of suicide left me. És az öngyilkosságnak a gondolata is elhagyott. And then I heard in my heart that I have to forgive myself. Azután azt hallottam a szívemben, hogy meg kell magamnak bocsátanom. And I said, but how can I forgive myself because I didn't do anything wrong to myself, but others did me wrong. És akkor azt kérdeztem magamtól, hát miért bocsássak meg magamnak, amikor én nem tettem magammal semmi rosszat? Mások bántottak engem. But then I heard in my heart again that I was speaking bad about myself. I was saying I am not smart, I am not able, I cannot live like others. És akkor megint hallottam a szívemben dolgokat, hogy én magamtól nem vagyok képes. What was the last thing you said? Sorry, I can work and have a success like other people, you know. I can't have nem dolgozhatok úgy, vagy nem élhetek úgy, ahogy mások. And then I work on this in prayer with God, and I were able to forgive myself. Aztán sokat kellett ezen dolgoznom Istennel, és végül képes voltam magamnak megbocsátani. But then Jesus let me know that if I forgive myself and I look good at myself because I am His image. Aztán megtanultam azt is, hogy mivel megbocsátottam magamnak, most már pozitívan gondolkodhatok magamról, mert én vagyok az ő Jézusnak vagy Istennek a képe, tehát az ő képére formált engem. Then after this, it comes in my heart again to forgive the people who did me wrong. És utána következett el az is, amikor meg kellett tanulnom, hogy megbocsássak másoknak, akik bántottak. I find it easy to forgive others than forgiving myself. Easy. Okay. Yes. Miután magamnak megbocsátottam, már könnyű volt másoknak is megbocsátani. Because I realized that is the first step I really had to take is to forgive myself and have a good image of myself first. Mivel felismertem azt, hogy a legfontosabb az, hogy magamnak megbocsássak, ez a legnehezebb lépés. And then when I took all these steps, I had a time of prayer in front of God. És amikor ezeken a lépéseken túljutottam, akkor Istennel töltöttem időt imában. And then after this prayer, I found a better job. És amikor ezen az imán is túl voltam, akkor találtam egy jobb munkát is. Which I did it for 1 year before leaving Greece.
amit egy éven keresztül tudtam végezni, mielőtt elmentem Görögországból. God was guiding me just after I gave my life to Him. God brought good people close to us. Miután átadtam a szívemet Istennek, vezetett és jó emberekkel vett körül. I found the church where I used to fellowship. Találtam egy gyülekezetet, egy közösséget. Then I was baptized there. Ott merítkeztem be. And then God opened ways through the people who we come to know. They help us and they advise us to leave from Greece to France. És ők ott a gyülekezetben voltak olyan emberek, akik segítettek, tanácsoltak, és így tudtam Franciaországba kerülni. So we are living now in France. Tehát jelenleg Franciaországban élünk. For 4 years. Már 4 éve. I had opportunity to meet people in France, and I was able to write my book. I write my history. Találkoztam ott is emberekkel, és megadatott az a lehetőség, hogy megírjam a könyvemet. It is still in French. Ez franciául van. But I'm praying that I may be able to translate it in English as well. Azért imádkozom, hogy le tudjam fordítani angolra is. So I just want to advise each one of you. What I learned is, first of all, to know who your God is. Azt szeretném nektek tanácsolni, hogy először is legyetek tisztában azzal, hogy ki a ti istenetek. God showed me the image when Jesus said to Peter, whom do you say I am? And Peter says, you're Jesus of Nazareth, the one we are waiting for. Igen. Yeah? Ez a történet jut az eszembe, amikor megkérdezi Jézus Pétertől, hogy kinek mondanak engem az emberek, és hogy te kinek mondasz engem. És akkor erre válaszolja az, hogy te vagy a Krisztus, az élő Isten fia. And also, God gave me also the image of when Jesus went to pray, and he took his disciples with him, but then his disciples came to see him with Moses and Elijah. És eszembe jutott az a kép is a Bibliából, amikor Jézus elmegy a tanítványokkal imádkozni, és megjelenik a hegyen Illés és Mózes vele. And there God is speaking, he said, this is my son. És akkor Isten kinyilvánítja azt, hogy ez az én fiam. And also when Jesus was baptized and a voice from heaven said, this is my son. És ugyanaz a kép is, amikor Jézust bemerítették, és Isten akkor is megszólalt, hogy ez az én szeretett fiam. So we have to know in whom we believe, who is our God. Tudnunk kell azt, hogy kiben hiszünk, ki a mi Istenünk. And as long as we know him, we know ourselves. És ameddig őt ismerjük, akkor mi is magunkat is meg fogjuk ismerni. Because we are his image. Mert hogy az ő képmását hordjuk. And God didn't had any bad plan for myself as for each one of us here. God had a good plan for each one of us here. Isten mindannyiunk számára jó tervet készített. When I went to the church for the first time, and the pastor gave me a Bible, and I opened the Bible. Amikor először elmentem a gyülekezetben, a lelkipásztor adott nekem egy Bibliát, amit kinyitottam. There I found the word that I heard in my dream. Ott egy olyan igeverset találtam, vagy egy olyan szót, amit az egyik álmomban már hallottam korábban. And it is in Jeremiah 29, verse 11 to 14. Ez a Jeremiás 29, 11-től 14-ig. Would you like to read? Oh, okay. Please. Mert csak én tudom, mi a tervem veletek, így szól az Úr. Békességet és nem romlást tervezek, és reményteljes jövőt adok nektek. Ha segítségül hívtok, és álhatatosan imádkoztok hozzám, akkor meghallgatlak benneteket. Megtaláltok engem, ha kerestek, és teljes szívvel folyamodtok hozzám. Megtaláltok engem, így szól az Úr. Jóra fordítom sorsotokat, összegyűjtlek benneteket minden nép közül és minden helyről, ahová szétszórtalak, így szól az Úr. És visszahozlak erre a helyre, ahonnan fogságba vittelek benneteket.
Yeah, from all this I learned that God wants our heart. Ebből az egészből azt tanultam meg, hogy Isten az én szívemet szeretné. And we cannot lie to God because He knows us better than we know ourselves. Isten sokkal jobban ismer minket, mint ahogy mi magunkat. So when we follow Him, we have to follow Him sincerely. Amikor őt követjük, akkor őszintén kell ezt tennünk. So this is all I want to share with you. I thank you for listening to me. And yeah. Ez az, amit szerettem volna veletek megosztani, és köszönöm, hogy meghallgattatok. And I pray that you're encouraged and you maybe encourage more and more of. Azért imádkozom, hogy az Úr bátorítson ezzel is titeket egyre jobban. Thank you. Köszönöm szépen.